Mit üzennének Vona Gábornak? Halljon meg! Semmi. Én továbbra is a Fideszre szavazok. Orbán Viktorra, De most polgármestert fognak választani, ott kire szavaz? a Pásztor Albertra szavazunk. És miért? Hát mert ő annyira szeretne Miskolcot rendbe tartani, és ez a választásunk. Miért az elmúlt 4 évben nem volt rend Miskolcon? Nem. Sok. Júj, azt nem mondom ki. De Pásztor Albert nem a Fidesz jelöltje, ezt tetszik tudni. Nem? Nem. Hú, Ő pont a baloldali összefogás jelöltje. Ugye a Fidesz jelöltje Kriza Ákos, a jelenlegi polgármester. hát én vele nem vagyok megelégedve. Megmondom őszintén, hogy nem. Boldogság az nincs meg, de a kisebb kis szorítások vannak, de megfelelő pont, ez a tökéletes. És mitől lenne boldog? Attól, hogy a Fidesz nyerjen. Úgy tervezem a karácsonyt, hogy elmegyek az éjféli misére, imádkozok Orbáné, meg a többié. Azért félek a migránsoktól, mert tönkreteszik az országot. Kieszik a vagyonunkból. A nőket lefogni, meg ujjazni, meg robbantani. Ez egy ünnep. A Orbán Viktor mióta van, más tett a világ is. Más tett minden, munkalehetőség minden. Azóta tönkrement már mindenféle, amíg ő nem volt. Miniszterelnök csinált olyant, hogy minden országban lehet munkát vállalni. Ha most nem nézett volna el, Fidesz háború lett volna. Forradalom. Kivel? Hát mindegyikkel. Egész az MSZP-vel. Örülünk a Fidesznek, és hajrá Fidesz, nem kell más, csak a Fidesz. Jó nekünk ez a rezsicsökkentés. Az a havi 10-12-14 ezer forint nem igaz, hogy nem jó mindenkinek, meg jó. Az én lányom ki van Dániában, és jó keresnek, és meg vannak vele elégedve. Jó az is, hogy ki lehet menni, uniós ország, ez is jó, ezt is jól csináltak ide. Hogy érti, hogy jól csinálta a Fidesz, hogy ki lehet menni? Beléptünk az Unióba, hát ezáltal lehet 10 kimenni. éve, igen. 10 éve, de akkor még nem volt ilyen lehetőség, hogy 10 éve, nem tudok róla, hogy 10 éve mentek volna ennyien kifelé. Olyanok, mint mink el vannak maradva, lopnak, úgy, mint mink lopunk. Én egyiket sem ismerem. De én nekem a férfi szimpatikusabb volt. Tehát ez alapján szavazott, a programjukat nem is ismerte. Nem. Pási Ádám, Zambó Krisztán nem volt, a Zsoli nem volt, szóval jól éreztük magunkat, ki voltunk 8 óráig, főztek birkapörköltöt, kakaspörköltöt, jól éreztük magunkat. Drukkoltam a Csabának, hála Istennek, hajrá Fidesz! Most addig lesz kormányon a Fidesz. Az itt lakók közül többen úgy emlékeznek, hogy a Fidesz sok mindent, többek között tűzifát is ígért nekik azért, hogy az ő jelöltjükre szavazzanak. Ígérgették itt, házat felújtsák, fát kap, mi egymás, volt a kaja. Kire szavazott? Fideszre. Fát ígértek, megkapta? Megkapta? Mennyit kapott? Ha kaptam 10 mázsát, még fogok kapni. Pénzt kaptak azért, hogy valamilyen pártra szavazzanak? Kire kellett, hogy szavaznak, és milyen pénzt kaptak? Fidesznek kellett szavazni, és akkor kaptunk egy feleslegeset. Én nem veszem észre, hogy lenne változás. Akkor miért akar a Fideszre szavazni? Azért mert én aktivista vagyok, én egy esküt tettünk, hogy csak is, kimondottam. Csak a Fidesz. Miért akart esküt tenni? Ez a kérdés. Azért, mert az én fiam, ha megszületett az én fiam, azt úgy hívják, hogy Balogh Orbán Viktor. Komolyan? Ez komolyan. Úgy hívják, esküszöm, kezd meg bárkitől, itt a Bagamériaktól. Úgy hívják, hogy Balogh Orbán Viktor. Azt a nevet adtam neki 4 évvel ezelőtt. 20 év az én fiam miniszterelnök. I like good pussy and I like good trees. Smoke so much weed you wouldn't believe. And I get more ass than a troll